Szeretettel köszöntök mindenkit! Igen, jól olvasták az imént, 1956. június 4-e. A forradalom éve és a trianoni diktátum napja. Ezen a szimbolikus napon fogadták el a magyar történelem során először egy rendelet formájában az abortusz teljes legalizálását, ami annyit jelentett, hogy immáron nem csak egészségügyi okokra, vagy éppen mondjuk egy nemi erőszakra hivatkozva lehetett abortuszt végrehajtani, hanem szinte, és ez a mai napig tart, szinte bármire hivatkozva abortuszt végre lehetett hajtani. Azóta, tehát 1956. június 4-e óta mintegy 6 millió abortuszt hajtottak végre, ez 6 millió meg nem született magyar élet. A Mi Hazánk mozgalom a napokban egy országos kampányba kezdett, kiegészítettük azokat a kormányzati óriás plakátokat, amelyeken az a felirat szerepel, hogy minden élet számít, mi ehhez hozzáírtuk azt, hogy kivéve a magzatokét. És mit is akarunk mi pontosan? Nem többet, mint azt, hogy az abortusz előtt a gyermek szívhangját kelljen meghallgatni az édesanyának, tájékoztatásul a döntés súlyára vonatkozóan, melynek bevezetésével esélyt adnánk a magzati életkorú gyermekeknek, hogy legalább az utolsó szó jogán életükben egyszer kommunikálni tudjanak saját édesanyjukkal. Tehát a Mi Hazánk mozgalom javaslata nem szigorítást, csupán tájékoztatást jelent, mégis leszavazták ezt a kezdeményezésünket a parlamentben. Körülbelül 13 éves lehettem, amikor az általános iskolánkban levetítették nekünk az 1984-ben készült Néma Sikoly című filmet. Ez a film a 70-es években megjelenő ultrahang technológia segítségével mutatta meg nekünk, hogy mit él át egy magzat az abortusz során, hogyan próbál meg a magzatgyermek menekülni az abortuszt végző orvos eszközei elől, sőt, megjelent egy sikoly, egy néma sikoly a magzatgyermek arcán, és ahogy az előbb mondtam, kifejezetten sokkolt engem ez a film, és ekkor döntöttem el azt, 13 éves koromban, hogy sohasem fogom az abortuszt támogatni. Nézzenek bele önök is egy picit ebbe a filmbe. Most épp egy 12 hetes embriót látunk az ultrahangos készülék részfényképező kameráján keresztül. A magzat ilyen irányban helyezkedik el. Most épp a gyermek fejét láthatják. A testét, íme, és ez a kép a magzat kezét ábrázolja, amint a szája felé nyúl. Ha egy kicsit közelebbről vizsgáljuk meg a képet, felfedezhetjük a szemet, illetve a szemüreget. Íme. Majd itt a gyermek orra. Emitt a szája. És még az agykamrát is szemügyre vehetjük, itt ez a folyadékkal kitöltött rész az agyban. A művi vetélést végző orvos most kitágította a méhnyakat, és bevezeti a szívócsövet, ami most ide-oda mozog a képernyőn. Láthatjuk, ahogy a szívócső a magzat felé mozog. A kicsi igyekszik elmozdulni előle, méghozzá sokkal erőszakosabb, igyekvőbb mozgással. Most már a magzat sokkal tudatosabban mozog. A célba vett irány időről időre megváltozik. Ismét itt menekül. A szívócső annak ellenére sem érintette még őt, hogy sokkal vehemensebben és többet mozog, mint azelőtt. A magzat visszatért abba a helyzetébe, ahol oldalról láthatjuk, és a szívócső még egyszer keresztül vándorol a képernyőn. A magzat szája most nyitva van, és ezt nem sokára egy kimerevített képen is látni fogjuk. De ott a szívócső, amely föls alá mozog a képernyő alján, kapkodó módon, az a hajlékony szerszám, amely végül is beszívja és elpusztítja a magzatot. Ez csak azután történik meg, miután a magzatvizet leszívták, a burkot megrepesztették, és a cső a magzathoz ér. Láthatjuk, ahogy a szívócső előre-hátra mozog, annak eredményeképpen, hogy az orvos a magzat testét igyekszik megtalálni. Még egyszer láthatjuk, hogy a magzat szélesre tátja a száját, hogy sikolcson egyet. Ez az a néma sikoly, amelyet az elpusztítás előtt álló magzat hallott. A szívverés drámaian szapora lett, és a magzat mozgása is erősebbé vált. Igyekszik menekülni a menedékhelyét ért agresszió elől.
Látható, ahogy a méh baloldali része felé mozog, és egy elkeseredett kísérletet tesz arra, hogy elmeneküljön azok elől az eszközök elől, amelyet a nőgyógyász használ életének kioltására. A szív szemmel láthatóan erősebben dobog, és eléri a körülbelül 200 dobbanást percenként. Semmi kétség nincs afelől, hogy a magzat tisztában van vele. Az elképzelhető legnagyobb veszedelem fenyegeti őt. A méhburkot most átszakították, és a folyadék kifolyt. Nem látható többé a magzatot körülvevő folyadéktömeg. De mihelyest a folyadékot leszívták, a szívócső erősen a magzat testéhez kapcsolódik, és a magzatot lefelé húzza. Mivel a műszerben negatív nyomás van, a testet a szerkezet szisztematikusan próbálja letépni a fejrészről. A magzat feje itt helyezkedik el. Most mutatom. Az alsóbb nyúlványokat már elvesztette, és időről időre látható, ahogy a szívócső felfénylik a képernyőn, mint egy tájfunszerű rezgéssorozat, és a magzatot ide-oda dobálja, ahogy a szívócsövet a magzat testébe vezeti, és az orvos igyekszik a magzatot így módon eltávolítani. A fej még kivehető, de a testet nem látni többé. Már eltávolították. Amit most látunk, az a fej, vagy ahogy nevezik, a fej középvonalas rezgései és a csontdarabok. Ez a fejrész, amit most mutatok. A 12 hetes magzat feje egyszerűen túl nagy ahhoz, hogy egy darabban kihúzhassák a méhből. Ezért az orvos ezt a szerszámot fogja alkalmazni, melyet polipfogónak hívnak. Azért, hogy megragadja és összenyomja a fejet, hogy aztán darabokban távolíthassa el a méhből. A mesterséges terhességmegszakítást végző orvos és az anaszteziológus között titkos nyelv alakult ki, mely védőpajzsot nyújt az előttük játszódó rettenetes valósággal szemben. A műtőorvos és az aneszteziológus a fejet, melyet épp most szívnak ki, úgy nevezik, mint az egyes számú tárgy. És az aneszteziológus azt kérdezi az orvostól, az egyes számú tárgy kint van, végeztünk tehát? Az előbb látott Néma Sikoly című film készítője és főszereplője az a Bernard Nathanson, amerikai orvos, szülész, nőgyógyász, aki a saját bevallása szerint 75 000 abortuszért felelős, ebből 5000-et saját kezűleg hajtott végre. Az első abortusszal kapcsolatos élménye az volt, amikor a saját barátnője abortuszát kifizette, később pedig egy másik barátnőjén ő maga hajtotta végre a műtétet, így abortálva a saját gyermekét. Ez szolgált bevezetésként számomra az abortusz sátáni világába, írta később. Az abortusz üzletbe 1968-ban vonódott be komolyabban, amikor látta, hogy rengeteg pénzt lehet ezzel keresni. Nathanson ekkoriban magát zsidó, ateistaként határozta meg, és az abortuszpárti mozgalmak egyik vezetője lett, de ő volt az igazgatója a Manhattani Center for Reproductive and Sexual Health igazgatója is, amit később úgy jellemzett, mint a legnagyobb abortuszklinika a nyugati világban. Tervük sikeréhez el kellett hitetniük a közvéleménnyel, hogy az abortusz az nem morális, hanem pusztán egy egészségügyi kérdés. Ennek érdekében tudatos, hazug propagandába kezdtek, amelyről így vallott maga Nathanson. Meggyőztük a médiát, hogy az abortusz minden megkötés nélküli teljes engedélyezése az egyetlen valóban liberális és felvilágosult út előre, hogy az amerikai népesség 60%-a támogatja minden megkötéstől mentes abortusz bevezetését. De ez nem volt igaz, és valótlan adatokat mondtunk az illegális abortuszok számát illetően is. Ugyanígy hazudtunk az illegális abortuszokban meghalt nőkről. 10 000 áldozatról beszéltünk évente, pedig a valóság csak 200-250 eset volt.
Kellett valamilyen ellenségkép is, ezért szisztematikus lejárató kampányba kezdtünk a katolikus egyház és a társadalmilag elmaradott nézetei ellen, mintha egyedül a katolikus klérus ellenezné a legalizálást. A taktika negyedik eleme az volt, hogy művi terhesség megszakítással lehet a legeredményesebben küzdeni a szegénység ellen. Bernard Natanson véleménye akkor változott meg, amikor a 70-es években megjelent az ultrahang technika, amely számára világossá tette, hogy az abortusz valójában egy emberi lény elpusztítása. Utolsó abortuszát 1979-ben végezte, ezután abortusz ellenes lett, megtért katolikusnak, és elkészítette a Néma Sikoly című filmet, amely a félvilágot sokkolta, és sok mindent megváltoztatott. Mindez a folyamat azonban még csak nem is Bernard Natansonnal kezdődött, megvan ennek a maga történelmi előzménye is. Margaret Higgins Sanger termékenység ellenes amerikai protofeminista kezdte a 19. század végén terjeszteni a születésszabályozó nézeteit, ő nyitotta meg az első fogamzásgátló klinikát is. Az ő nézeteit elsőként két kommunista mozgalmár, Inessa Armandova és Alexandra Kollontáj vette át a párizsi számüzetésük alatt, és megalkották a marxista feminizmust. Ők győzték meg Lenint a nőfelszabadítás forradalmi szükségszerűségéről, és később a bolsevik vezetésű Szovjet-Orosz Nőszövetség vezetőiként ők tették először egy birodalom hivatalos politikájává. Traktoros lányok! Ma már nincs ember a falun, aki ne örülne a gépesítésnek. A legszerencsésebbek a gépek kezelői, mondják a móri lányok, miközben buzgón tanulmányozzák a traktorvezetés tudományát. Az egri nők a várban, a mai nők a gépek mellett harcolva építik a boldogabb jövőt. Ahogy Téglási Imre, a Magyar Alfa Szövetség vezetője ezt kiválóan megfogalmazta, ez lényegében azt jelentette, hogy a munkaerőpiacra tessékelt nők millióival a létező legolcsóbb és legnagyobb tömegben szereztek gyorsan alkalmazható emberi erőforrást a bolsevikok uralta államkapitalizmus szocialista termelési módjának fenntartásához. A szülői termékenység helyett megjelent az új isten, az ipari termelékenység fetisizálása. A nőfelszabadítás álságos jelszavával, a nők családban végzett munkájának lenézésével, sőt, egyenesen károsnak való kikiáltásával együtt járt az emberi társadalmak legősibb és legértékesebb modelljének, az elavultnak tartott család intézményének a felszámolása is. Ez a halálpárti nemzetközi marxista mozgalom mára odáig jutott, hogy világszerte általában erőszakba torkolló tüntetéseket, felvonulásokat szerveznek, tartanak, itthon például abortusz tablettával áldoztatva provokáltak egy tüntetésen. Az átváltoztatás misztériuma legyen bűneim bocsánatára. Krisztus teste és vére. Krisztus teste. Sőt, ez a folyamat egészen odáig fajult, hogy a nyugati világban, például Új-Zélandon már egészen a születésig engedélyezik a magzatgyilkosságot, bár ebben az esetben már inkább csecsemőgyilkosságnak nevezhetnénk, sőt a 20 hétnél idősebb magzatgyermekeknek nem kell fájdalomcsillapítót adni, az abortuszt túlélő és világra jött újszülötteket pedig nem kötelező orvosilag ellátni. Eközben Németországban 2024-től megtiltják a csibe embriók leölését, vagyis a tojás elpusztítását a keltetés 6. napjától. Ezt azzal indokolják, hogy a tudományos ismeretek alapján nem lehet kizárni, hogy az embrió a 7. naptól képes fájdalmat érezni. Mármint a csibe embrió. És a magzatgyermekek, az ő fájdalmukkal mi a helyzet? Mi a megoldás? Az általunk kezdeményezett úgynevezett szívhang törvény mellett további tájékoztatást és sokkal-sokkal több és komolyabb segítséget kell nyújtani a krízis helyzetbe jutott nők számára.
Mindemellett az anonimitást nyújtó babamentő inkubátorok számát is jelentősen növelni kell, hiszen egyre nő a meddőpárok száma, és a szerető nevelőszülők által felnevelt gyermek sokkal jobb, mint bármilyen magzatgyilkosság. Belegondoltak már abba, hogy mennyire másként néz neki a világ, hogyha több 10 millió magzat korában elpusztított gyermek megszülethetett volna, és itt élhetne közöttünk? A világ egyik leghíresebb labdarúgója, az 5-szörös aranylabdás Európa-bajnok Cristiano Ronaldo például egy meghiúsult abortusz miatt van életben. De itthon például Téglási Imre, a magyar abortuszellenes mozgalom, az Alfa Szövetség vezetője szintén csak a szerencsének, vagy inkább a jóistennek köszönheti, hogy él, és nem mellesleg 11 gyermek édesapja, hiszen ugyancsak egy meghiúsult, sikertelen abortuszt követően tudott megszületni. A végére pedig itt van egy jó hír. Évtizedenként harmadával csökken az abortuszok száma Magyarországon az úgynevezett rendszerváltás óta. 1990-ben még 90 000 ilyen beavatkozást végeztek, 126 000 élveszületéssel párhuzamosan. Tavaly már csak, idézőjelbe téve, csak 25 000-et, 89 000 élveszületés mellett. A statisztikai adatokat elemezve az is kiderül, hogy az ország leggazdagabb térségeiben csökken leginkább az abortuszok száma, Győr-Moson, Sopron és Vas megyékben, valamint a fővárosban. E helyeken már manapság is 50%-kal kevesebb abortuszra kerül sor, mint az országban átlagosan. Népesség arányosan jelenleg Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében van a legtöbb művi terhesség megszakítás, és az adatok még részletesebb elemzéséből az is kiderül, hogy a vagyoni helyzet és az iskolázottság mellett van etnikai jellegű különbség is, mert napjainkban már a cigányság köreiben, arányaiban magasabb az elvégzett abortuszok száma, mint a magyaroknál. Fontos hangsúlyozni és mindehez hozzátenni, hogy Magyarországon évtizedek óta folyamatosan csökken a lakosság száma, folyamatosan csökken a gyermekek, illetve a születések száma, illetve elsősorban a rossz káros környezeti hatások miatt folyamatosan, sőt rohamosan nő a meddő párok száma. Mindez azért árnyalja a képet, és mutatja azt, hogy rengeteg még a teendőnk.